Kóstolós vidi lesz! Hamburgereket fogunk kóstolni. Itt vagyunk a Mac-ben, és 3 hambit le fogunk tesztelni. Az első McChicken. Nézzük meg. Nagyon jól néz ki. Nézzétek meg, kiveszem, megmutatom. Na Balázs, kérsz egy harapást? Nézzük, megkóstolnál-e? Kéred? Neki nagyon tetszik, így néz ki. Próbálom befókuszálni kicsit. Sajt, szósz, csirkehúsi van benne, panírozott. Paradicsom, saláta, ennyit látok. Na gyere, Pani, fogd meg, légy szíves. Gyere, állj ide nyugodtan. És puszítlak. De fordítva. Úgy, ezt próbálom. Kiesik belőle. Na milyen? Finom. Nagyon finom? Na kóstoljam én is, egy elég. Sokkal finomabb a csirkehús így bepanírozva. Nagyon fincsi. Ízlik? Igen. Jöhet a következő? Igen. Balázs, jöhet a következő? Igen. Megkóstolod? Nyom. A következő csirkés McMuffin. Nézzük meg. Szerintem finom lesz. Wow, mutatom, nagyon jól néz ki. Balázs nagyon nézi. Jó illata. Illatra nagyon jó. Ilyen a sajt, paradicsom, saláta, szinte minden ugyanaz benne, csak más hús van benne, és a buci is más. Na, ezt elsőnek én kóstolom meg. Isten, a buci nagyon jó. Kóstolj meg, fogd meg 2 kézzel, meg kiesik. Puszítsd be. A zsömije nagyon jó, igaz? Ilyen jó kis zsemlemorzsás a teteje. A hús is nagyon jó benne. Mindkettőnek a hús nagyon fincsű volt benne. Neked most így melyik ízlek jobban, a McMuffin vagy a McChicken? A McChicken. Nekem meg ez. Nekem is ez. Nézzük meg a harmadikat. Na, az én kedvencem lesz. Oh my god. Happy Meal menü pókemberes, most Panni kérésére ezt hoztuk, úgyhogy Panni megmutassa nektek, hogy mi van benne. Gyere, mutasd meg neki. Várjál, kigömbolom, mint a blogger. Próbálunk nektek hangosabban beszélni, mert most nincs itt a mikrofonunk, és eléggé hangzavar van. Játék is van benne. Na, Várjál. mutassuk meg. Én ki. Na, bonts ki, mi van benne, nézzük meg. Ilyen szívecskés. Időkes, aha. Megnézhetem. Wow, ez mi? Egy kis táska? Igen. Pókemberes táska van benne. Nagyon jó. Oh my god. Ez mi ez a jó? Ebbe kell beledugni? Szerintem igen. Vajjál, és akkor kipattan. Na oda, ide, kilőjük a kamerát. Jöjjön! Hát nem Ki sikerül. kell, megpróbálhatom? A vállal szinte bele kell kattintani, Aha. és akkor... Jöjjön! 2 kézzel. Na Balázs, nem megy neki. Jól van, mindegy, ezt ki lehet pöckölni, ezt a kis szívecskét, ha ide beledugjuk, így néz ki. Nagyon jó. Nézzük meg, hogy mi van benne. Ja, finomság lesz benne. Igen, finomság itt van, nézed? Adom, tudod mi ez? Na mi ez? A kedvencem. Na mi a kedvenced? Sült krumpli, almapüré van benne nekünk. Azt a milyen sajtós. Marha húsos burger van benne. Na, akkor most melyik ízlik a 3 közül? Ez, meg a másik.
Melyik az a másik? Az első, amit kóstoltál, a McChicken? Igen. Jó, nekem a muffin. Úgyhogy a csirkés az nagyon finom volt. Ennyit kóstoltunk ma. Írjátok meg kommentbe, hogy miket kóstoljunk meg még, mert nagyon várjuk, igaz? Igen. Sziasztok! Sziasztok!